In my heart and mind, I always return to Atlantic Island Park. Where's Mr. Bear? I haven't seen Mr. Bear, Callum. Stay in the car. I'll go and ask information. Sziasztok! Bogi vagyok. Most a The Park című horror játékkal fogok játszani. Hát igazából elég könnyű lesz szerintem engem megijeszteni, mert a sötétségtől kezdve a szellemeken át egészen az ufókig körülbelül mindentől félek. Úgyhogy nem tudom, hogy mi fog ebből kisülni. Szerintem nem túl sok jó, le is vannak kapcsolva a lámpák. Dani azért itt van, szóval nem vagyok egyedül, de azért némi félelem van bennem. Szóval bocsi, hogyha lesz benne egy kis káromkodás vagy valami, ez szerintem ezzel jár, úgyhogy lássunk is neki. Elindulok. Elvileg csak mennem kell és nézelődni. Jaj, dobog a szívem. Amúgy is, de... The park is now closed. Please make your way to the car park at your earliest convenience. Employees prepare the park for shutdown. Benézünk errefelé. Először én úgy gondoltam, hogy hát úgyse fogok én félni egy ilyen játéktól, de hát nem tudom, hogy mi lesz, azért remélem, hogy mosdóba vagy valahová kimerek majd menni az este. Hey, Lorraine. Lorraine. Don't blame yourself, Lorraine. People lose things all the time. Take a deep breath. Think about the last place you saw your son's teddy bear. Hey, stop! Próbálom azt is hallgatni és megérteni, mit mondanak. To the park. I'll unlock the gates for you. Ide bemegyünk. Ez egyébként egy vidámpark akarna ugye lenni. Maszkol lépcső is van. There's something special about the entrance to an amusement park. A line drawn between the real world and the world of whimsy within. On this side, the apathy of our everyday lives. And on the other, anything we might dare to dream. It's no wonder Callum ran back inside. I wouldn't want to leave either. Attention employees, the park is now closed. Ez azért lényegesen különbözik az eddigi videóktól, amiket csináltunk. Jaj. Mi lesz most? Aha, itt ilyen gyorsan megy le a nap. Elég hosszú mozgó lépcső lehet. Na, nem fogok félni. Oh God. The park. What happened here? El kell kapni a kis kölyköt. Ó, de elég jó grafikája is van a játéknak. Azt oda benéznék, de lehet mégsem. Egyedül biztos nem mennék egy ilyen helyre. Filmekben is szoktam mondani, hogyha valami olyasmit csinálnak, hogy hát basszus, elég hülyék sokszor, de hát nyilván filmről van szó. Szóval itt egy levél, ezt elolvassuk.
Aha, tehát elő kéne szedni az angol tudásunkat. Elég rossz a minősége, nem tudom most. Az én szemem pedig elég jó. Jó, hát ezt szerintem hagyjuk. Menjünk a kölyök után. Valakor gombot tudsz neki kiabálni. Where are you? Come on, this way. Jó van, megyek. Nyugodtan mászkál valami. Jaj. Meg. Jaj, ez mi lehetett? Azért nyugtatni kell magam, mert én igencsak meg tudok ám ijedni. Jó van. Mommy needs to see you, Callum. Come on, Mommy. Callum, where'd you go? Ajaj, Don't hide from me, Callum. na azért. Megijedtem, hogy nem szól a gyerek. Elkezdünk egy kicsit futni, az előbb kifáradt. Reméljük most tovább bírja. Another accident. This place. Történhetett itt. Ott egy maci. Menjünk tovább. Ezt nem akarok erről tudni. Megint kifáradt anyuci. Nem is túl jó kondiban egyébként a csaj. Szerintem ezért nem futhattunk túl sokat. Nem tudom, hogy kell itt néha hátra is nézni, vagy sem. Ha rólam lenne szó, ha én lennék a helyében, akkor biztos néznék hátra is. De szerencsére nem én vagyok itt. Csillagos az ég, elég hideg lehet. Ott az óriás kerék. Jó, meglátjuk, hogy most tudunk-e futni. Siker. Azért, hogy történhetne már benne valami, vagy inkább ne várjam, hogy történjen. Hát addig jól még nem történik. Még zeneszó is van. Egyébként normál esetben jó dolog egy vidámpark. This old thing used to make the blood run to my head. It'd make me dizzy. Aha, itt is van valami. The guy wrinkled red balling thing, Ide? and I thought, is that Hogy? it? We build our world from expectations, and the world that I Hogy have built menjek for ide be? Callum is not Most all the bemegyünk warmth and ide. goodness that followed, built on De a felhívnak single a figyelmen, az mindig valamit greatest jelez. thought. Most történnie kellene valaminek? Húzom még a jobb oldalra. Még? És mi történik? Megáll? Föl kéne ráülnöm? Jó, nem erre megyünk ki. Várj. Jobb oldalt van valami, látod? Itt van valami jobb oldal. Ja, felültem, igen. És anyuka így felült a gyerekkeresés közben egy körre. Hát... közben kezd beájulni, vagy... Jézus, az mi? Anyuci képzelődik. Miért ijedek meg ilyen hülyeségtől? Na, vártam, hogy legyen valami.
Na, szálljunk ki. Hát ez... Az óriás kerék érdekelne már engem amúgy. Na, menjünk. Ja, nem erre megyünk ki, itt megyünk ki. Menjünk tovább. Wait for mommy! Hülye gyerek. Mit csobog? Nem erről jöttél? Nem erről jöttem, ugye? De. De, basszus. Callum! Megszédültem itt a This way, Mom. nagy pörgésben. Csak tudnám, honnan szól a gyerek. Megpróbáljuk erre. Próbálnánk. Erre nem mehetünk. Esetleg arra. Már jobb lesz. Igen. Gyerünk, anyuci, szedd be lábad. Where did you go? Callum, stay where you are! Ez mi lehet? Feszültem, várom, mi lesz ebből. Right, szám. Na, megyünk egy kört. Biztos meglátom majd valami jó kis fejet. Jaj, oda be fog menni. Ez be fog ez indulni gyorsabban, vagy? Near a great forest, there lived a poor woodcutter, his wife and his 2 children. A boy named Hansel and a girl named Meg Gretel. sötét lett. They were very poor and had very little to bite or sup. What will become of us? The woodcutter asked his wife one night. I tell you what, husband, we will take the children into the thickest part of the forest tomorrow and abandon them there. No, my wife, I Nem tudok cannot do that, megfordulni. said the man. Then we will all 4 starve, you fool. Callum, where did you go? Hansel and Gretel overheard their parents talking, and Gretel began to weep. The next morning, the woodcutter leads the children into the forest. Before they leave, their mother gives them a slice of bread. After receiving a thorough scolding from their parents for getting lost in the woods, the children are sent to bed without any supper. Hansel tried to sneak out and collect more white stones, but found that the door was locked. Tomorrow I will take them into the woods myself, the wife told the woodcutter. In the morning, their mother gave them a slice of bread and led them deep into the forest once again. Hansel broke his bread into pieces and left a trail of breadcrumbs to lead them safely home. But hungry-eyed birds snatched up the breadcrumbs and his trail was destroyed. Abandoned by their parents and unable to find the trail home, the children wandered in the forest for 3 days. Desperately hungry, ran forward and began to nibble on the walls. Nibble, nibble, little mouse. Ez nagyon hosszú, így nem történik semmi. Let my
house! An old woman emerged from the house, sniffing the air and peering around with cloudy eyes. Oh, you dear children, who brought you here? Just come in and stay with me. No harm will come to you. But Hansel and Gretel stayed back, for the old woman reminded them of their cruel mother. Come, children, don't be afraid. I have something for you. The old woman offered 2 enormous lollipops. The children took them and began to eat. You see, nothing to fear here. Come inside, the old woman urged, and the children, still licking their sweets, followed. Már csak nem történik valami. Megijedünk a Jencsés Jóliskától. And put Gretel to work, sweeping and cleaning her hut. Your brother will make a good mouthful, the old witch told Gretel. Once he is fattened up, I shall feast upon him. Time passed, and poor Hansel refused to eat, fearing the day that the witch would eat him. The witch, for her part, grew impatient. Today I will cook and eat your brother, Gretel. Climb inside and light the oven. But Gretel pretended not to understand. I do not know how. Where is the opening? Fool, the old witch said. The opening is here. And she moved to show Gretel. Seizing her courage, brave Gretel gave the witch a shove, and the old crone tumbled forward into the oven. Gretel slid a large iron bolt over the door to the oven. Gretel freed her brother Hansel, and together they lit a fire beneath the oven. And though she screamed and begged, the children sat by the oven until her screams had stilled, and the witch was cooked. And then, because even children can't survive on sweets, they divided up the body of the old witch and ate her. Ez a Jencsés Jóliska beteg változata volt. Egy elég hosszú szakaszon. Oh-oh. Szia, hattyú. Hát ez igazából nem volt annyira félelmetes. Azt hittem, itt valami azért történni fog. Most ez a kis Walking Dead hattyú, ez annyira nem volt gáz. De akkor menjünk vissza. Hülye gyereket hagynám a fenébe, attól van. Ilyen kis hülye. Where are you? Nem, beteg gyerek. Lehetek. Constant crashes and 80s music. Guess I float someone's boat. Ott volt valami a dodge-en. Mögötte. De ez megint olvasós. Ez mi akar lenni? Hát
out, sweetie. Ez a gyerek nem normális. Valami kezdődik. Ezt kiindították. Megnézzük, hogy ott mi történt. Ült itt valaki? Szerintem erre fölmegyünk. Alan, where did you go? Gyerek sírás. It's a matter of public record that I am a failure as a mother. Once, when Callum was very small, I left him asleep in the car while I ran an errand. Don't even remember what it was. When I came back, the sheriff was standing next to the car, És régen vágtak watching my boy őket. through the window. Didn't like what I saw in his eyes. Judgment. He wrote me the ticket without saying a word. Just the scratch of his pen on the notepad. When he gave it to me, our eyes met. Ó, I know what you're going through. My daughter, Helen, she just gets some help. Help was a bolt of lightning. Help was 1,000 volts surging through my veins. Help is agony. I'd rather die. I wanted to scream. I'd rather you pulled your gun and shot me. But instead my mouth said, yes, Sheriff. itt vagyunk végre az óriás keréknél. Ez volt minden vágyom. Hogy ideig elérjünk. Eddig igazából nem volt túl félelmetes. Lehet, hogy nem kéne akarnom, hogy történjen itt valami olyan, ami kihoz a sodromból, de hát a fog. So they are going to close this place down. Doesn't surprise me. Erre is felülünk. Megnézzük. Biztos látunk megint majd valamit. Ez a nyomorék izét, a pica. Jaj, na nézzük. Fú, biztos megjelenik majd itt valami előttem. Amit anyuci beszívna. Ilyenkor egy kicsit. Erre inni kell. Emelkedik a magasság. People come into your life for Olyan a magasság reason. nem. Dad used to say that before Mom ran off. After that, he mostly just drank. Things were different for Don and I. When we met, I was sweeping the floor at Susie's diner. He came in with some workers, but he didn't try to flirt or cop a feel like the others. Nyugodtan He just ülünk. ordered a coffee and sat there, watching me. When my shift was over, he offered to walk me home. I don't know how to describe that walk. We talked and laughed and eventually kissed. It felt like love. It felt like a fairy tale. I can't tell you if Callum was made that night or one of the ones that followed. But I think it has to be that night. That one perfect night. Dawn and I moved in together, but then, well, he died. Elég jó kilátás. According to the supervisor, his safety harness failed when he was working on the top of the Ferris wheel. Dawn was there one moment, and then gone. Nem tűnik túl Sometimes biztonságosnak people leave egyébként your ez a life for no szerkezet. reason. I was 3 months pregnant with Callum. Fairy tale fucking over. Mindjárt leérünk.
azért annyira... Nem volt nagy szám. Hát... Honnan? Erre. Megyünk tovább. De nem innen jöttem. Ugye? Callum, tell mommy where you are. Ez a rohadt kis kölyök kerülhetne már meg, nem tudom, hogy hol van. Ezt én már nem tudok menni, hova tudok menni. Hol tudok itt menni? Mommy is coming, Callum. Az utat. Ilyenkor mi történik anyuval, hogy így most annyira fél, hogy így dobog a szíve, és ilyenkor nem is tud futni, azt veszem észre. Ilyenkor tökre belassul az egész. Hát, A lot of people idolize their children. You hear them talking about their kids and just mondjuk őszintén nekem elég zavaró, hogy ennyit beszél benne. Értem én, hogy ennek van története, meg minden. De... You give up 9 months of your life carrying them, you traumatize yourself giving birth to them, and then you spend the rest of your life as their slave. Wiping asses, mopping up piss, feeding them, little life-sucking monsters who take and take and take until... we all go insane. Any parent who pretends otherwise is just dishonest. That's called choice supportive bias. I am honest. Callum really grinds my gears, and he owes me everything. Everything. It'd serve the little fuck right if I just abandoned him. De be kellene mennem? Szerintem be tudsz menni. I always wanted to ride this one. Tudok menni. Never got around to do it before. Fölmegyünk ide. Ez a hullámvasút akar lenni? Szerintem az lesz. Na, erre is felülünk. Hát tiszta jó az egész. Ingyen. Fú, mondjuk, ha ennek olyan szerkezete, mint itt a Pestinek. What do you want? We need to talk about Callum. What do you mean? What have you done to him? That's insulting. You and your boy are everything that this place doesn't want. The antithesis of what we stand Ó, ez for. jó lesz. Where is Callum? Poor child. He tried so hard to do what he was taught. He even left you a trail of breadcrumbs. But the park is Szerintem just ez az a so... fazol lehetett, nem? Tell me where my son is. Aki vezette a Which has it now? Has óriás both of you. kereket is. No happy ending here, I'm afraid. Just leave me alone. Fool. You always were. Fú, ki lehet ülni? Eltűnt. Ezek a képek. Ez egy kórház, vagy mi? Azt mondta, hogy ennek nem lesz jó vége. Ez kórház, nem? Elütöttük a kisgyereket.
Van jobb. Mi akar itt lenni? Bastard. Who did Ez this a to him? gyerek? Szerintem Nem. Valami vér volt. nem lehet bemenni ott? Nem. Nem. Nem lehet. Jézus. Jaj. Most hova menjek? És nem tudom, mit kéne keresnem. Ez itt volt? Ez nem volt itt. These are mine. Egy kis tetoválása is van. Elég jó kis kiírások. Erre tudok itt kimenni, erre. Úgy tűnik elmúlt a gyógyszer. The park is a collage of contradictions all of its own. Millions of people die every year in car crashes. And the park has little cars designed specifically to simulate that action. Hear the children scream with joy. In the sideshow alley, you can walk away with 15 cents worth of mass-produced Chinese teddy bears, while a grinning carny pockets your hard-earned $5. And what secrets lie beneath the sullen waters of the lake? The tears of jilted lovers, the soiled condoms of illicit affairs, the clotted blood of the lonely suicide. And the face of the witch looms over it all. I've always despised her Megnézzük, toothy hogy mi grin van and itt. warty nose. I hate Úgy that is sparkle tetszett in az the elején red, is. watchful eyes. Szerencsétlen farkas. Itt van ez a barom. Nem tudom, hogy mi akar ez lenni. Make me see. Ez mi? Hol vagyok? Hello. Ha elővető magának a zseblámpát, mik ezek a izék? Na, eltöltsem, de az hát. Hát nem a legbiztonságosabb az út. Dani azt mondta, hogy ő a mókusos résznél majdnem beszart.
Hát eddig tényleg az volt a legdurvább, de hova tudok itt menni? Hova? Ezt bekapcsolok magától. Hát erre már jártam. Jaj. Na lehet, hogy kezdődik valami? Mondjuk itt is csak a hirtelen. Kövessük ezt a fazont, vagy mégsem. Mégsem. Semmi. Aha, kövessük ezt a fazont. Be tudok nyitogatni az ajtóhoz. Csak ez, ja, ez zárva. Jó, felfogtam. Aha, ez nyitva van. After they let me out, they gave me Callum back and sent me home with a handful of breadcrumbs. Home, bittersweet home. I barely recognized it. Where there had been color and light, were shadows and regrets. Egy gyerek szoba Where there akar had been lenni. warmth, there was a bone-deep coldness that never went away. I tried my hardest to keep the ghosts at bay. Don, watching from the dusty corners while I tried to teach his son to read. My father, coldly assessing me and finding me lacking. I devoted myself to Callum, did the things that they told me. It will get better, they said. Every day will be a little better than the last. I'm in the woods now, lost and afraid. Things never got any better. Egy ajtó maradt. Exit. Ez megint egy olyan hely, ahol magamba biztos nem mennék be. De ez persze egy játék. Ott egy kis maci. Hát ugyanott vagyok. Ugyanoda kerültem. Ott a kis pöcs. Na, bezárta magára az ajtót. Akkor most mi lesz? What have you done with them? Hát ez a gyerek felidegesít. Újra itt. És merre kell mennem? Menj tovább, ugyanúgy. Itt vérfoltok vannak. Itt is. Ezt nem így hagytam. Itt már ki se kell nyitnom az ajtót. Nem is érdemes próbálkoznom az ajtókkal. Jézusom! Ez egyre rosszabb lesz. Hát azért nézzünk szét, ez nem egy éppen mélyű gyerekszoba. Itt mit akarunk ebben látni? Az volt rájön, hogy csomó helyét bájén. Az a her cry, her why, her lie, her try, see her try. Igen, szerintem nem normális ez a hülye kisgyerek. Mi van ebben, fos? Vagy
Véres a sapka Szerintem szerintem. a kisgyerek nem normális, hanem a kedves mama. Mama nem normális? A mama képzelődik? Itt nem. Nem tudok meg. Shopping lista? Ó, itt is változott. Mi ez az a Lofis? Zolift. Remember you are innocent. Nobody loves you. Column is not longer. Nézd fel. Hova? Ja, semmi. Menjél tovább. Tegyünk még egy. Ja, ez még ez a sok gyerek itt fölakasztva. A sütőben. Bemet. Ó, basszus, egyébként én nem tudom, de ráz a hideg. Jaj, nem akarom. Nem akarom. Na, amitől félek, bezártság, sötét. És ez itt most megvan. És ez itt most én nem akarom. És nem akarom. Jaj. Ez nem tetszett. Menjél tovább, mondjuk. De már hűtőbe benézek. Tudtam, hogy be kell nézni a hűtőbe. Látjátok? Mi fasz csinál ezzel? És mi csapkod most itt? Itt is van valami. Aj. Mi ez a... De nem tudom kinyitni, akkor miért csapkodott itt? Most kezdek ideges lenni. És feszült lenni, és... Nem tudom, hogy nem tetszik ez a játék. Thank you, William, the new watch. It's my nice... made me happy. Carol. Carol, vagy mi az? Csak kell oda, nem biztos. Annyit. Ez csak összeférkel. Szóval kezdem magam nem túl jól érezni, eddig nem volt semmi problémám a játékkal, nem volt rám semmilyen hatással, de ez itt most nem kezd nem igazán tetszeni. És majd látszólag tele van virág. A szart csináltak itt. És eső közepbe is ázunk. És azok már nem bábulnak. Azok már nem báb? Jaj, nem akarom. Én oda be nem megyek. Ég a kőök. Dani, átvehetnéd. Én ezt nem akarom most. Kezdem érezni. Nem tetszik. Nem tetszik. Jó, mielőtt bemegyek, iszok. Ha nem fogok tudni aludni, emiatt a játék miatt ma, akkor többet nem játszok ilyennel. Bár így is elég valószínű. Aha, most máshol vagyunk. Hol Two vagyunk? children are led into the woods. They are lost for a time, but then are captured by an old witch. The child goes missing in Atlantic Island Park. He wanders lost for a time before finding his way into the mouth of an old Több witch. időt lehetne szánni egyébként In the erre, oldest version of the story, hogy úgy the jobban mother and the witch were the megértsd, same hogy miről person. van szó. I never wanted to be the witch, but I am, aren't I? Eyes with a sparkle. Ajtó? Ez itt nem ajtó, erre jövünk. Ez megint olyan csisülés van. Aha, igen, ez
Micsoda titkos átjárónk. Callum? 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 Hey, Lorraine. Lorraine. Don't blame yourself, Lorraine. People lose things all the time. Take a deep breath and think about the last place you saw your son. In my heart and mind, I always return to Atlantic Island Park. Hát szóval, srácok, ennyi volt ez a játék. Igazából én az elején nem féltem egyáltalán, tehát nem tudom, hogy ti hogy voltatok vele, vagy hogyha esetleg játszottatok ezzel, akkor mit éreztetek. Én nem igazán ijedtem meg attól, hogy mondjuk a hattyú feje megfordult és rám nézett, de itt a vége azért eléggé komoly lett, szóval itt azért volt egyfajta lelki stressz, és ugye ennek az egésznek olyasmi mondani valója is volt, hogy ugye az anyja nyilván skizofrén, és ugye itt a vége szinte róla szólt körülbelül, meg hogy ez a fazon is itt, aki megjelent sokszor a háttérben, ez ugye az ő egyik énje próbált körülbelül lenni. És hát ugye az lett a vége, hogy megölte a gyereket, és hát nyilván nem ő, hanem ugye az egyik anya része. Szóval egyedül itt a vége volt az, hogyha úgy jobban megnéztem volna a részleteket, így a szobában például, hogy ezek a felakasztott babák, égett babák, macik és egyéb nyalánkságok. Tehát ez azért egy kicsit olyan ijesztőnek tűnhetett, de meg hát amikor nyilván játszol vele és egyedül vagy, akkor teljesen más hatást gyakorol ez rád. Hát nem tudom, esetleg írjátok meg, hogy nektek mi a tapasztalatotok ezzel kapcsolatban, illetve biztos fogunk majd még hasonló játékokkal játszani. Majd Danit is beültetem egy ilyen elé, hogy lássátok, lehet, hogy ő sokkal többet tud majd kommunikálni felétek közben. Nekem ez nem mindig sikerült, mert úgy magával ragadott, hogy mi is fog történni. Én nagyobb durranásra számítottam őszintén, szóval remélem, hogy azért tetszett a videó, iratkozzatok fel, és kövessetek minket továbbra is. További szép estét nektek, sziasztok!